Szervusztok, e-cigi fórumosok! Ficsor Zoltán, azaz Fifika vagyok az e-cigi fórumról, és a mai szeánszunk tárgyát szeretném nektek megmutatni. Egy Joyetech Ego C-típusú készletet, ami egy nagyon szép és nagyon jó kidolgozott, igaz, sima papírdobozban jött, de rettentően igényesen van feliratozva. Maga a készlet az ugye tartalmaz egy USB-s fali töltőt, egy picit szebb már, mint amit megszoktunk, illetve a hozzávaló fölcsavarhatós töltőt. Kapunk hozzá tankot, ami szerintem konstans egyébként az A tank, az A kazán tankjával, illetve kapunk hozzá, ugye ez a nagy újdonság, illetve 2 darab cserélhető belső kazántestet. Van hozzá egy szilikon szipkavédő, egy nagyon-nagyon szépen és igényesen összeállított prospektus, amiben gyakorlatilag mindent leírnak az Ego C típusról, illetve hát kapunk egy ilyen Joyetech logós, talán a kordbársonyra hajazó bugyit, amiben mind a két komplett cigarettánk elfér, és kapunk egy figyelmeztetést is, hogy 510-es akkumulátort ne töltsünk ezzel a fali töltővel. Maga a cigaretta az egy 650 mAh-es aksival érkezett, ami azért nem egy olyan nagy teljesítményű cucc, de a prospektus szerint lesz ebből 900-as, 1100-as, 1300-as aksi is, illetve ami nekem föltűnt, hogy a régebbi egókhoz képest ezen, ahol csak lehetett, mindenhová nagyon jól láthatóan felszitázták a Joyetech, illetve az Ego C logót. Állítok egy kicsit a fókuszon, hogy jobban lehessen látni a dolgokat. Tehát ugye itt egy ilyen a nyakrészen egy ilyen nagyon szép, szinte már majdnem ilyen lézergravírozott. A talpon ott van a Joyetechnek egyébként, hát ez valamennyire új logója. Ugyanígy a kazán részen, a fémgyűrűn egy írott betűs, illetve hát magán a testen is egy ilyen Joyetech TM fölirat látható. Maga az újdonság az ugye az, hogy van egy ilyen záró csavaros rész, amit hogyha letekerünk, akkor ott van benne ez kihúzom a szipkát, akkor még talán ki is fog jönni. Ott ekkora az egész kazán, ami cserélhető. Ennek a talpa, és hát a kazánpalást a másik pólus. Egyszerűen behelyezhető. Így, utána rátesszük ezt a záró karikát, ami lelátszik, hogy csak arra hivatott, hogy az érintkezést, illetve a szellőzést
szolgálja. Így. És aztán, ugye ezt már mondtam, hogy ez az A-típusú tankazánnak a tartálya, azt felszórjuk a helyére. Nekem az első meglepetés az volt, hogy a tank előre van kilukasztva, tehát most már itt azért nem kell kihódnunk a behatolással. Mindjárt szét is szedek egy originál tankot, hogyha erőm, időm és van egy szilikon zárókupak, és hogyha megnézitek, akkor látszik, hogy ez bizony már eleve lukas. A másik nagy érdekesség volt nekem, hogy a B-kazánban, itt ezen a részen nekem akármit csináltam, egy idő után följött a lötyi, illetve hát a csapadék. Itt ezzel valamiért nem fordul elő. Tehát nem tudom, hogy a kazánanyagán, a cellakiképzésen, a fogalmam sincs, hogy mind variáltak, nagyobb lett a légzőnyílás, de most ezzel ez nem fordul elő. A füstjét illetően és a paramétereit illetően ez egy érdekes összeállítás, mégpedig azért, mert, és ezt a fórumban is már előre jeleztem, ez egy 3,3 voltos aksi, amihez egy 2,5 ohmos kazánt társítottak. Ez így első hallásra szinte gyengének tűnik, de ennek ellenére a füstje az elég nagy. Az ízét tekintve viszont én azt gondolom, hogy ha zenész lennék, akkor azt mondanám, hogy a felharmonikusai gyengébbek, mint a nagyobb 3,7 voltos aksival. Nézzük is meg, hogy mekkora füstöt tudunk vele képezni. Azért látszik, hogy ez nem gyenge. Még letüdőzve is elegendő. Puhább, egy picit lágyabb a füstje, talán nedvesebbnek tűnik, nem annyira száraz, de ennek az az ára szerintem, hogy az ízekből vesztünk egy keveset. Nyilván az egész rendszer úgy lett kitalálva, én csak erre tudok következtetni, hogy azért határozták meg ezeket az értékeket, mert a füst intenzitás az nem csökkent, viszont lehet, hogy ez mind az akkumulátor, mind a kazán élettartamára jó hatással lesz. Az árát tekintve szerintem még egy picit borsos. Biztos, hogy a piacot el fogják árasztani az utángyártott Ego cég, és ebben biztos, hogy lesz jó minőségű és olcsóbb darab is. Most egy ilyen belső cserélhető kazán az olyan 1200 forint környékén jár maga a készlet, egy darab akkumulátorral és egy darab komplett kazánnal, 3 darab szipkával, az olyan 11 000 forint környékén van. Reméljük, hogy ennek az ára olcsóbb lesz, és hát valószínűleg különböző variációkban lehet majd ezt kapni. Mindenkinek jó gőzölést kívánok a továbbiakban, és köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. Sziasztok!